A minimálinvazív technikának a csúcsa a robotsebészet. Segített abban, hogy akár a nagyon nehéz eseteket is ilyen kis lyukakon keresztül tudjuk elvégezni. Egy európai projekt keretében sikerült 2021 végén mind az Onkológiai Intézetben, mint a Ján Ferenc Vérpeszű Kórházba 2 Da Vinci robotot beszerezni. Ez a kulcslyuk sebészetnek igazából a forradalmi része. Nagyon pici bőrmetszéseken keresztül jutunk be a betegbe. Ez összesen 4 kis bőrmetszést jelent. A robot az 7-szer több mozgást tud, mint az emberi csukló. 10-szeres nagyítás mellett tud az operatőr operálni. Az is fontos, hogy kényelmesen tud az orvos ülni, kiveszi a kéz remegését. A szén-dioxid alkalmazása mellett a vérzés minimális, tehát egy jóval precízebb műtétet tud elvégezni az ember. És ezek mellett a funkcionális eredmények, amit a robotsebészettel elértünk, az nem összehasonlítható az egyéb technikákkal. A Magyar Robotsebészeti Program 2022-ben indulhatott el, de ez sokkal régebbi törekvés tulajdonképpen. A világon nagyjából 20 éve vannak operáló robotok. Én például Amerikában, Németországban és Ausztriában tanultam ezt, mielőtt egyáltalán el tudtuk volna itthon indítani. Páran voltunk így, akik előre készültünk ebből a technológiából azért, hogy amikor bevezetjük, akkor gyorsan indulhassunk, és azóta pedig sikerült a kollégáinkat kiképezni, úgyhogy most már elég sokan vagyunk. Hogyha klasszikusan el akarjuk képzelni, hogy egy robotsebész az mit érez egy műtét során, azt úgy kell elképzelni, mint a sebész bemenne az ember hasába, és közvetlenül onnan tudná operálni a beteget. Nem úgy van, hogy megnyomunk egy gombot és automatikusan megy a robot, hanem a robotot egy sebész a beteg mellől, tehát ugyanabban a térben, ahol operálunk, irányítja. Az irányító egységben látja 10-szeres nagyításban, 3 dimenzióban a műtési területet. A szoba közepén van egy műtőasztal, amin fekszik a beteg, és a beteg mellett van a robot, aminek 4 karja van. És az az érdekes ebben, hogy a karok nagyon picik, a végén lévő eszközök nagyon picik, tehát nem akkorák, mint az én kezem, hanem nagyjából ilyen 2 centisek, és 360 fokba körbe tudnak fordulni. Ugye ebből adódik az, hogy gyakorlatilag bármilyen bonyolult mozgást meg tudunk csinálni a testen belül, úgy, hogy nem kell hozzá nagy feltárást nyitnunk. A betegek jóval hamarabb gyógyulnak, szinte már az első nap fájdalom nélkül ki tudnak kelni az ágyból, átlagosan harmadik-negyedikén nap haza tudnak menni. Hogyha összehasonlítjuk egy klasszikus föltárásos műtéttel, hogy átlagban az emberek a 49. nap után tudtak visszamenni a munkába, a robotsebészeti beavatkozást követően a 11. nap már a munkába állhattak. Nekem egy ilyen kedvenc történetem ezzel kapcsolatban az, amikor az egyik első műtétet végeztük el, akkor másnap tulajdonképpen lementünk a büfébe reggelizni, és a beteg már ott várt minket, és már vette a saját szendvicsét hamarabb, mint hogy mi odaértünk volna, egy nappal egy nagy műtét után. Arra törekszünk, hogy mindkét robot napi 3 műtétet végezzen el, ami azt jelenti, hogy gyakorlatilag reggel 8-tól este 8-ig operálunk vele. Ugye így lehet elérni azt, hogy megfelelő kihasználtság legyen, és így a legtöbb betegnek így tudunk segíteni. A 2 intézetben urológiai szempontból ez időszak alatt Európában a legnagyobb fejlődést értük el, és több mint 2500 urológiai, onkológiai sebészeti műtétet végeztünk el. Magyarországon használják nőgyógyászok, sebészek, mellkassebészek, fejnyaksebészek.
Mostanra oda jutottunk, hogy már van egy központi törekvés, hogy a lehető legjobb pontokra, azokba a kórházakba kerüljön robotsebészeti program, ahol a legnagyobb szükség van rá, és a legtöbb betegnek lehet segíteni. Ugye egy robotsebészeti eszköz nagyon drága, viszont ha megfelelően kihasználjuk, akkor hosszú távon ez megérheti az egészségügyi rendszer számára is, akár még anyagilag is, ugyanis a betegek annyival gyorsabban visszatérnek a mindennapi élethez, és általánosságban kevesebb szövődményük van, rövidebben vannak kórházba, hogy hosszú távon ez tulajdonképpen annak ellenére, hogy az elején egy nagy költség, megéri.